Dicsértessék a Jézus Krisztus! Örülök, hogy találkozhatunk újra, és az Irgalmasság Szentélyében egy olyan témát hoztam, amelynek a címe az Irgalmasság testi cselekedetei. Rómában volt egy szicíliai bencés tanárom, aki annak idén azt mondta, amikor beszéltek, legyetek irgalmasok Isten népéhez, lényegre törően, röviden beszéljetek. Törekszem ennek is eleget tenni, de ugyanakkor egy előadás nagyon rövid sem lehet, úgyhogy igyekszem a gondolataimat érthetően, lényegre törően megfogalmazni, és amint látom a fáradtságot az arcokon, próbálom akkor majd lezárni a gondolatmenetet. Ferenc pápa tavaly meghirdette az Irgalmasság Szent Évét, és ebből az alkalomból egy dokumentumot is kiadott az Irgalmasság arca címmel. Ferenc pápa azt írja ebben a dokumentumban, hogy Jézus Krisztus arcán föltündöklik Isten irgalmas arca. És a pápa az irgalmasságot helyezte egy olyan témának ebben az évben a szemünk elé, amelyről gondolkodnunk, amelyre tekintenünk kell. Ebben az írásában Ferenc pápa az irgalmasság cselekedetei kapcsán azt írja, hogy ezek a cselekedetek, azok a cselekedetek, amikről ebben az évben különösen is gondolkodnunk, elmélkednünk kell, hiszen az irgalmasság testi és lelki cselekedetei, így fogalmaz a pápa, az evangélium szívébe segítenek behatolni bennünket. Jézus szíve búcsúnapján az evangélium szívébe szeretnénk behatolni, Jézust szeretnénk jobban megismerni. Mi lakik Jézus szívében, a Szentségben is föltettük ezt a kérdést. A Máté evangéliumban olvashatjuk azt a részletet, amikor Jézus azt mondja, jöjjetek hozzám mindnyájan, akik elfáradtatok, terhek alatt görnyedtek, én felüdítelek titeket. Tanuljatok tőlem, mert szelíd vagyok és alázatos szívű, és nyugalmat találtok lelketeknek. Az én igám édes, az én terhem könnyű. Máté evangélium 11. fejezetében olvassuk ezt. Vagyis Jézushoz oda kell ma este mennünk, hallgatni kell őt, figyelnünk kell rá, és az ő alázatos szíve tanít bennünket. Lukács evangélium 7. fejezetében a Naimi ifjú feltámasztásáról olvasunk. Amikor egy özvegyasszony egyetlen gyermekét, halott gyermekét kíséri, Jézus meglátva ezt az asszonyt, megesik a szíve rajta. Jézus megrendül az édesanyja fájdalmát látva, Jézus megrendül a szomorúságot látva. Az eredeti görög szöveg így fogalmaz, Jézus zsigereiben rendül meg, a bensejében megrendül, amikor a szenvedést, amikor a szomorúságot látja. A latin misericordia kifejezés az irgalmat jelenti, amelyben benne van a kor, a szív kifejezés is. Isten irgalma az ő szívével, Jézus bensejével kapcsolatos. És amikor János evangélium 19. fejezetében azt olvassuk, hogy a meghalt Jézus oldalát egy katona dárdával nyitja meg, és abból vér és víz folyik ki, azaz Jézus szívét jelképező gondolat, a víz a keresztségre, a szent vérre pedig a vér utal az oltári szentségre. Jézus szíve tehát megnyílt. Jézus szívéből árad a szeretet, árad az irgalom. És ma este mi az irgalmas Jézus ünnepén, az irgalmas Jézus szívének ünnepén azon tűnődünk, hogy az irgalmasság testi cselekedetei hogyan visznek közelebb Jézushoz, hogyan visznek közelebb egymáshoz bennünket. Máté evangélium 25. fejezetében olvassuk azt a beszédet, amelyet Jézus az ő szenvedés története előtt utoljára elmondott. Máté evangélista hangsúlyozza ezt a beszédet, hiszen ez az utolsó nagy beszéd, amit Jézus az ő szenvedése előtt elmondott. A 25. fejezet 31. versétől olvasom Máté evangéliumát. Mikor eljön dicsőségében az emberfia, és vele mind az angyalok, helyet foglal dicsőséges trónján, elébe gyűlnek az összes nemzetek. Ő pedig elválasztja őket egymástól, mint ahogy a pásztor elválasztja a juhokat a kosoktól.
kosokat pedig baljára. Aztán így szól a király a jobbján állókhoz. Jöjjetek, atyám áldottai, vegyétek birtokba a világ kezdetétől nektek készített helyet. Éheztem ugyanis, és ennem adtatok. Szomjaztam, és innom adtatok. Vándor voltam, és befogadtatok. Mezítelen, és fölruháztatok. Beteg voltam, és meglátogattatok. Börtönben voltam, és fölkerestetek. Erre megkérdik az igazak. Uram, mikor láttunk éhesnek, hogy tápláltunk volna? Vagy szomjasnak, hogy inni adtunk volna? Mikor láttunk vándornak, hogy befogadtunk volna? Vagy mezítelenül, hogy felruháztunk volna? Mikor láttunk betegen vagy börtönben, hogy fölkerestünk volna? A király pedig így felel: bizony mondom nektek, amit a legkisebb testvéreim közül egyel is tettetek, velem tettétek. Azután így szól a balján állókhoz: távozzatok tőlem, átkozottak az örök tűzre, amely az ördögnek és angyalainak készült. Éheztem ugyanis, de ennem nem adtatok. Szomjaztam, de innom nem adtatok. Vándor voltam, de be nem fogadtatok. Mezítelen, de föl nem ruháztatok. Beteg voltam is börtönben, de föl nem kerestetek. Erre azok is megkérdezik: Uram, mikor láttunk éhesnek vagy szomjasnak, vándornak vagy mezítelenül, betegen vagy börtönben, és nem szolgáltunk neked? Ő azonban így felel: bizony mondom nektek, amit nem tettetek egyel is a legkisebbek közül, velem nem tettétek. Ezek örök büntetésre jutnak, az igazak pedig az örök életre. Jézus itt egy példabeszédet mond el, egy történetet, egy hasonlatot. A király őt jelképezi. A trónus előtt fölsorakozó bárányok, juhokkosok az embereket jelképezik, akik az utolsó ítéletkor meg kell, hogy jelenjenek Jézus Krisztus széke előtt. Tehát ez a végső ítéletről szól ez a történet. De Jézus itt azt is elmondja, hogy ott Jézus ítélőszék előtt mit fog az Úr kérdezni minden embertől. Keresztes Szent János, Kármelita szent azt mondta: életünk alkonyán, szeretetünk alapján leszünk megítélve. Szeretetből, szeretetünk alapján. Jézus Krisztus az ítélőszék előtt egy dolgot fog kérdezni: szerettél-e? Irgalmas voltál-e? Az irgalmasság cselekedeteit fogja tőlünk kérdezni. És ezek az irgalmasság cselekedetei éhezőnek enni adni, szomjazónak inni adni, vándort, menekültet befogadni, mezítelent fölruházni, beteg embert meglátogatni, börtönben levőt fölkeresni, a holtakat eltemetni. Ezek az irgalmasság testi cselekedetei, amelyről ma este kicsit szeretnék beszélni, néhány gondolatot megosztani, azzal a meggyőződéssel, amit egy zsidó közmondás mond: ami szívből jön, szívbe megy, amit szívből adunk, behatol az ember szívébe. Jézus tehát az utolsó ítéletkor ezt fogja kérdezni, hogy szerettünk-e. De a szeretet nem egy elvont dolog, a szeretet igen konkrét. A szeretet ezekben a cselekedetekben mutatkozik meg igazán, amit az imént hallottunk. Az irgalmasság testi cselekedeteiről beszélünk, ugyanakkor vannak az irgalmasságnak lelki cselekedete is, amiről most nem beszélek, esetleg majd egy másik alkalommal. Az irgalmasság testi cselekedeteiben azt látjuk, hogy Jézus Krisztus azonosítja magát az éhező emberrel, a szomjazó emberrel, a szegény emberrel, a beteggel, a fogollyal, a mezítelennel, a vándorral, a halottal. Jézus Krisztus azonosítja magát a legkisebb emberekkel, amit egyel a legkisebbek közül tettetek, vagy nem tettetek, velem tettétek, vagy velem nem tettétek meg. Az utolsó ítéletkor Jézus nem a vagyonunkat fogja megkérdezni, nem az egészségi állapotunkat, nem a szépségünket, hanem hogy szerettünk-e. Szeretném idézni azt a gondolatot, amit Ferenc pápa egyszer mondott, nagymamájára hivatkozva: a halotti leplen nincsen zseb, oda semmit nem lehet betenni. A koporsóba csak azt visszük el,
azt tesszük oda át, amit szeretettel tett. Csak az marad meg, minden más elmúlik. Az első irgalmasság testi cselekedetet így szól, éheztetek és ennem adtatok. Jézus azonosítja magát az éhező emberrel, ugyanakkor ő az, aki először is táplál bennünket. Az evangéliumokban többször találkozunk olyan történetekkel, hogy Jézus vendégségben van, a kánai mennyegzőn, Simon farizeusnál, az utolsó vacsora, az Emmószi jelenet, vagyis Jézus együtt eszik tanítványokkal, bűnösökkel, emberekkel. Sőt, arról is hallunk, hogy Jézus táplál embereket, megszaporítva a kenyeret és a halat, jól lakott többször egy nagy-nagy tömeget. Jézus kenyeret ad az éhezőnek, enni ad az éhezőnek. Jézusra tehát úgy tekintünk, mint aki táplál, aki ennivalót ad. De nem csak a kenyeret szaporítja meg, hanem az élet kenyerét adja nekünk. Ez az eukarisztia, ez az oltári szentség. Jézus mielőtt azt kéri tőlünk, hogy enni adjunk az embertársainknak, először is ő az, aki táplál bennünket. Nem csupán valamivel, hanem önmagával, az élet kenyerével. Az oltári szentség Jézus teste, a kenyér és a bor színe alatt. Az oltári szentség Jézus teste és vére, a kenyér és a bor jelében. Az oltári szentség Jézus maga. Egy alkalommal, amikor Mária gyűlön miséztem, fogyatékkal élő búcsúja volt, és a Szent Mise után egy fiatal embert megkérdeztem, aki szintén a fogyatékkal élők között jött, hogy mi a te örömöd? És ez a fiatal ember azt mondta, az, hogy áldozhattam. Hát majdnem kicsordult a könny a szememből. Eszembe jutott az, amit Ferenc pápa egyszer mondott, a perifériáról, a peremterületekről sokszor jobban látszik a lényeg. Az a fiatal, aki látszólag fogyatékkal él, valójában igazán tudja, mi a lényeg. Amikor arról gondolkodunk, hogy enni adni az éhezőnek, az első lépés az, hogy hagyjuk, hogy Jézus tápláljon bennünket önmagával. Föltetjük a kérdést, mi a kapcsolatom az oltári szentséggel? Hiszem-e, hogy Jézus jelen van az oltári szentségben? Vallom ezt? Életem ereje, középpontja ez, örömöm forrása, milyen rendszeresen áldozok, hogyan járulok a szent áldozáshoz, valóban imádom az Urat. Jézus szívének ünnepe felhívás számunkra, újítsuk meg, mélyítsük meg a kapcsolatunkat az oltári szentségben, önmagát eledelül adó Jézussal. De Jézus a szavával is táplál, nem csak kenyérrel, hanem igével is él az ember, mondja Jézus. Az ő szavával. Isten szava valóban táplálék. Olvasom-e a Bibliát? Rendszeresen hallgatom-e Isten szavát? Amikor a Szent Misén jelen vagyok, megőrzök-e legalább egy gondolatot, egy mondatot a felolvasott szava olvasmányokból, a prédikációból? Jézus táplál bennünket, és utána azt kéri, adjunk enni az éhező embereknek. Enni adunk-e az éhező embereknek? Észrevesszük-e a másik ember éhségét? Milyen a kapcsolatunk az étellel? Pazaroljuk-e? Kidobjuk-e? Megőrizzük-e? Enni adni az éhezőnek kötelesség és feladat, ami lehetőségeink szerint adódik. Nagyon szép példa erre országos szinten a Caritas, tartós élelmiszergyűjtés, különböző adományok rászorulóknak. Enni adni az éhezőnek nem csak egy lehetőség, hanem feladat, kötelesség is, lehetőségünk szerint. Mert Jézus az éhezőben jelen van. A második cselekedet szomjazónak inni adni. Jézus mielőtt azonosítja magát a szomjazó emberrel, önmaga az, aki inni ad nekünk. A kánai mennyegzőn a vizet borrá változtatva megmenti a lakodalmat. Utána Jézus az, aki arról beszél János evangéliumában, aki szomjazik, jöjjön hozzám és igyék, és én életre, örök életre fakadó vízforrást adok neki. Jelképezi ez a Szent Lelket. Jézus a Szent Lélekkel csillapítja a szomjunkat, a szeretet szomjunkat. Sőt, Jézus, amikor mielőtt meghal az utolsó vacsorán, önmagát, testét és vérét eledelünkül és italunkul adja. Jézus vére valóban ital.
az oltári szentségben. Mielőtt Jézus arra kér bennünket, hogy adjunk inni a szomjazónak, nekünk adja önmagát, nekünk adja a szent lelket, és ezzel csillapítja szeretet szomjúságunkat. Inni adni a szomjazónak. Ez konkrétan azt is jelenti, ha valaki vizet kér, adunk inni neki. Jézus azt mondja, hogy egy friss pohár vizet is adunk a legkisebb embernek, azt neki adtuk. Milyen szép, amikor Mária Gyűjtőre zarándokoltunk az egyházmegyével gyalogosan, és egy-egy pihenőhelyen vízzel kínáltak meg bennünket. Irgalmasság, cselekedet. Vagy amikor megkérdezzük a nagymamát, megkérdezzük a rászorulót, hogy adhatok-e vizet. Vagy amikor egy beteg embert megitatunk, bátorítjuk, hogy igyék, irgalmas cselekedetet teszünk. Rómában annak idén időseket, betegeket is látogattam, és egy alkalommal egy idős római házaspárt látogattam meg. A bácsi már nagyon beteg volt, nagyon halkan hallottam már a szavát, de mindig eszembe jut az a kifejezés, amit olaszul mondott, osszéte, szomjazon. És fogtunk egy kis rongyzsebkendőt, benedvesítettük, és az ajkát a bácsinak megnedvesítettük. Irgalmasság, cselekedet. De Jézus is a kereszten ezt mondta, szomjazon. Kalkuttai boldog Terézanya lelkisége ebben a kifejezésben ragadható meg, szomjazon. Terézanya az emberek szeretet szomját igyekszik csillapítani. Minden Terézanya központban, közösségben a kereszt ott van, amelyen az a szó áll, szomjazon. És Terézanya arra hívja fel a figyelmünket, csillapítani az emberek szeretet szomjúságát. Ez a feladatunk. Nem nagy dolgokat kíván tőlünk az Úr, kis dolgokat, de azt nagy-nagy szeretettel. Csillapítsuk az emberek szeretet szomjúságát. Erre hív Jézus az irgalmasság testi cselekedetei közül a második cselekedetet. Továbbá Jézus így fogalmaz, vándor voltam, és befogadtatok. Mielőtt Jézus arra kérne, hogy tegyük ezt meg, ne felejtsük el, hogy önmagáról Jézus egyszer azt mondta, az emberfiának nincs hol lehajtani a fejét. A rókáknak van odújuk, hol elpihenjenek. A madaraknak van fészkük, de az emberfiának, vagyis Jézusnak nincs hol lehajtani a fejét. Jézus vándor volt. Jézus vándorló ember volt. Ha belegondolunk, amikor született, nem volt hely számára a szálláson, egy barlangban született meg menekültként. Míg alig született meg, el kellett hagynia a hazáját, Egyiptomba ment. Jézus migráns volt, Egyiptomba menekült. És onnan jött vissza Galileába, és ott nőtt föl. Jézus mielőtt arra kér bennünket, hogy fogadjuk be a vándorokat, önmagára is hivatkozik, vándor vagyok én is. Jézus úton jár, úton van, úton Jeruzsálem felé, úton a kereszthalál felé, úton a feltámadás felé, úton az emberek között. Jézus úton lévő ember, aki azt mondta, aki titeket befogad, engem fogad be. És bizony Jézusnak is jól esett, amikor vendégségbe befogadták, amikor Péter befogadta a Kafarnaumi házában, amikor Mária és Márta befogadta őket, tanítványaival együtt is megpihenhettek. Jézus vándor volt. Mielőtt arra hív bennünket, hogy fogadjuk be a vándorokat lehetőségeink szerint, ő maga is befogad bennünket. Ő maga is átölel bennünket. Jézus átölel, befogad bennünket. És arra hív, hogy vegyük őt észre a vándor emberben, vegyük őt észre az idegen emberben, vegyük őt észre a migráns emberben. Beszélnek sokszor migráns válságról, gazdasági válságról, de alapvetőleg az ember van válságban. Az az ember, aki elfelejtkezik arról, hogy a másik emberben észrevegye a testvérét. Ferenc pápa ezt mondja az irgalmasság gyanán, a béke világnapján. A béke ott kezdődik, ha másikban fölfedezem a testvért, ha Istenben fölfedezem az Atyát. Az irgalmasság harmadik testi cselekedete arra bátorít bennünket, hogy ne adjunk teret a félelemkeltésnek. Ne adjunk teret a félelemnek.
hanem merjük észrevenni minden emberben a testvért, az idegenben, a bevándorlóban, a migránsban is. Jézus velük is azonosította magát. Természetesen egy másik kérdés, hogyan lehet helyesen, okosan szeretni, segíteni a menekülteket, a vándorokat. De egy biztos, gyűlöletet kelteni nem szabad senki ellen, félelmet nem szabad kelteni senkiben és senki ellen, és ami tőlünk telik, igenis meg kell tennünk, és itt az alatt, a másikban a testvért látni, a testvért szeretni, Jézus látni bennünk. Vándor voltam és befogadtatok, kéri Jézus. A 4. így szól, mezítelen voltam és fölruháztatok. Jézus mezítelen is volt. Mezítelenül született meg, úgy, ahogy mindannyian, és a kereszten is szinte mezítelenül halt meg. Köntösére sorsot vetettek, lecsupaszították őt. Egy egyszerű halotti lepelbe csavarták. Jézus tudja, mit jelent az, hogy mezítelennek, ruhátlannak lenni. Ugyanakkor Jézus mielőtt kéri tőlünk, hogy ruházzunk fel embereket, ő maga is felruház bennünket. Ahogy az egyik éneket énekeltük annak idején, ne aggodalmaskodjál, ő felruház és táplál. Az Úr, aki felruházza a növényeket, a madarakat, gondoskodik rólunk. Rólunk ne gondoskodnak. Bízzatok a mennyei atyában, ő gondoskodik rólunk, a szeretetével felruház, gondoskodik rólunk, megadja azt, amire igazán szükségünk van, hogyha igazán rábízzuk magunkat. Mielőtt Jézus kér, hogy mezítelennek adjunk ruhát, jusson eszünkbe, hogy ő az, aki felruház bennünket, gondoskodik rólunk. Ő az, aki felruház bennünket a szeretetével, az irgalmával, megújít bennünket. A ruha egyébként a Biblia nyelvén a méltóságot fejezi ki. Valakitől elvenni a ruhát, valakit lecsupaszítani azt jelenti, elveszem a méltóságát, megfosztom őt az emberi méltóságától. Amikor fölruház bennünket az Úr, ez azt jelenti, hogy megkapjuk emberi méltóságunkat, hogy Isten szeretett gyermekei vagyunk. Ez oly szépen mutatkozik meg a keresztelkedéskor, amikor a megkeresztelt emberre egy ruhát terítünk. Isten felruház, gyermekévé fogad, méltóságot ad minden embernek. Amikor arról beszélünk, hogy felruházni a mezíteleneket, ez azt is jelenti, hogy minden ember méltóságát tiszteljük. Tiszteljük minden embernek a jogát az élethez, egészen a fogantatástól a természetes halálig. Ez a parancs, ez a felhívás az embriókra, a kisbabákra, a felnőttekre, a betegekre, az idősekre, a fogyatékkal élőkre is ugyanúgy vonatkozik. Jézus azonosította magát mindegyikőjükkel. Ruhát adni a mezítelennek. Milyen fontos gesztus, amikor ruhákat gyűjtünk, amikor ruhákat viszünk rászorulóknak. Ebből sokunknak van tapasztalata. Nem kell itt Harkányból messzire menni, hogy olyan családokkal, olyan falvakkal találkozzunk, ahol ruhára is van szükség. Föltetjük a kérdést, milyen a kapcsolatunk a ruháinkkal, a szekrényünkben a ruhák garmadával állnak? Vagy van abból, hogy megosztjuk azt, a kinőtt ruhákat, az örökölt ruhákat, amik jók még, igenis szabad megosztani a másik emberre, mert szüksége lehet rá. Továbbá Jézus azt mondja, beteg voltam és meglátogattatok. Mielőtt Jézus erre hív föl bennünket, hogy látogassuk meg a betegeket, ne felejtsük el, ő maga is volt beteg. A názáreti évekről, a gyermekévekről keveset tudunk a Bibliából, de elképzelhetjük, hogy a gyerek Jézus is volt beteg, akit anyukája, nevelőapja József ápolt. Ne felejtsük el, hogy Jézus is, amikor szenvedett, jól esett neki, hogy Veronika kendőjét adta neki, amivel letörölte az orcáját. Jézus azonosította magát, azonosult a szenvedő emberekkel. Elég a szenvedő Jézus arcára, a keresztre feszített Jézus arcára gondolnunk. Jézus azonosította magát a szenvedő és a beteg emberrel is. És ez önmagában már jó hír, mert akit betegség gyötör, aki valamilyen fájdalommal kell, hogy együtt éljen,
valamilyen fogyatékkal él, és tudja azt a jó hírt, hogy Jézus őt is szereti. Hogy nem azért vagyunk fontosak, hogy mit teszünk, hanem mert vagyunk. Igenis a beteg ember, az idős ember, aki már nem tud úgy cselekedni, nem tud termelni, úgy nincs haszna, úgymond csúnya szóval mondva a mai világ sok-sok nyelvezete alapján, az az ember igenis értékes, az az ember igenis fontos. Jézus látogatta a betegeket is. Jézus gyógyította a betegeket is. Számtalant közülük meggyógyított, bátorított, megvigasztalt. Jézus tehát arra hív bennünket, hogy látogassuk a betegeket, ápoljuk a rászorulókat, a szenvedőket. De mielőtt ezt tennénk, jusson eszünkbe, hogy mi is beteg emberek vagyunk valamilyen formában. Mindannyian valamilyen formában, valamilyen fogyatékkal élünk. Hagyjuk, hogy Jézus gyógyítson bennünket. Hagyjuk, hogy Jézus megvigasztaljon bennünket. Hagyjuk-e, hogy a szentgyónásban a lelkünk betegségétől az irgalmas Jézus felszabadítson bennünket. Mielőtt betegeket látogatnánk, fontos az, hogy hagyjuk, hogy Jézus is meglátogathasson bennünket. Kopog a szívünk kapuján, beengedjük-e, meghallgatjuk-e a szavát, elfogadjuk-e a bűnbocsánatát a szentgyónásban, milyen gyakran végezzük el a szentgyónásunkat, ahol megtapasztaljuk azt, hogy bűneink betegségére Jézus ad orvosságot. Jézus az orvos. Beteg voltam és meglátogattatok. A beteg emberrel azonosította magát Jézus. Milyen fontos és öröm és remény a betegnek, ha valaki meglátogatja. Milyen fontos az, ha egy idős embert meglátogatunk, akár az idősek otthonában, akár saját hajlékában. Mindannyian mi papok rendszeresen látogatjuk az időseket, a betegeket lehetőségeink szerint. Tettem ezt én is, teszem ezt én is. Egy alkalommal Pécsett egy idős beteg, akihez rendszeresen jártam hónapról hónapra, egy idő után megszólal, és azt mondja nekem: Atya, ma van itt a 25. alkalommal nálam. Eddig egy negyedórás látogatás volt havonta. És akkor ott megértettem, hogy az a valaki hónapról hónapra várta azt a negyedórát, hogy beszélgessünk, hogy találkozzunk, hogy együtt imádkozzunk. Meglátogatni az időst, a magányos embert, meglátogatni a beteg embert, kórházban, otthonban, odahaza, igen fontos, irgalmas cselekedet. Óriási segítség neki. Tesszük-e ezt? Fölhívjuk-e esetleg ismerősünket, rokonunkat? Meglátogatjuk-e magányos szomszédunkat? Tegyük. Egy falu, egy város, egy közösségnek az ereje abban mutatkozik meg, hogy a gyengék, a szenvedők, a betegek, a szomorkodók felé hogyan viselkednek. Irgalmasok-e feléjük? Jézus azt mondja: beteg voltam és meglátogattatok. Az irgalmasságnak ez az 5. cselekedete. Börtönben voltam és fölkerestetek, mondja az Úr Jézus. Mielőtt erre bátorít bennünket, ne felejtsük el, Jézus is volt fogságban. Elfogták őt, megkorbácsolták, megostorozták, bántalmazták, katonák bilincsbe verték. Jézus is volt börtönben. Sőt, Jézus tanítványai is, Péter is, Pál is és sokan mások voltak börtönben. Egy vietnámi bíboros atya, Van Tuan bíboros atya, akivel Rómában én is találkozhattam, nagyon érdekes találkozás volt, nagyon sok éven keresztül Vietnámban börtönben volt. És ez a bíboros atya írja le a visszaemlékezéseiben, hogy a börtönőrök igen gonoszak voltak vele. Igen, kegyetlenek voltak vele. És ez a Van Tuan bíboros atya elhatározta, hogy mától fogva szeretni kezdem a börtönőröket. Egyszerűen csak szeretni akarom őket. És nap mint nap, amikor jöttek az őrök, kedveskedett feléjük, szólt hozzájuk, beszélgetett velük, tanította őket. Olyannyira, hogy a börtönőrök a végén már azon versenyeztek, hogy ki őrizze a bíboros atyát. Sőt, ez a bíboros atya, írja az emlékezéseiben, kért az egyik vietnámi katona, tanítsa őt meg énekelni. És latin Mária énekekre tanította ezt a börtönőrt. És írja a bíboros atya, milyen megindító volt az,
hogy ő fekszik a börtöncellában az ágyon, és hallja, hogy kint a lépcsőn az őr, a Salve Regina, üdvözlégy királynő éneket, Mária dicsérő éneket latinul énekli. Isten irgalmas szeretete átformálta a látszólag irgalmatlan katonákat. És ez a bíboros nem csak, hogy beszélt az irgalomról, magam is megtapasztaltam, hogy egy irgalmas ember. Minisztráltunk mellette a Lateráni Bazilikában, és amikor a sekrestébe kimentünk, a szép pásztorbotját egy olasz társam fogta, jó erőben volt, és segíteni akart a bíboros atyának, hogy szétcsavarja a püspök botot. Erős ember volt, megragadta, szétroppantotta, és a gyöngyök, az égszöveg csak úgy estek szét belőle. Megszeppenve tekintettünk a bíboros atyára, ő meg csak mosolyogva azt mondta, ezt meg lehet javítani, nincs semmi probléma. Irgalmas ember volt. Börtönben voltam és meglátogattatok. Jézus maga is volt börtönben, az ő tanítványai közül számtalanban megtapasztalták, mit jelent az fogolynak lenni. De Jézus maga is azonosult azokkal, akik találkoznak a foglyokkal, hiszen Jézus neve héber nyelven azt jelenti, Isten megszabadít, Isten szabaddá tesz. A megváltás, hogy Jézus a kereszten meghalt, épp ezt jelenti. Jézus a szabadítunk, aki felszabadít a bűntől, felszabadít az örök haláltól. Jézusra, mint szabadítóra tekintünk, aki a bűneinkből, a félelmeinkből szabaddá tesz bennünket. Jézus, mint szabadító. Hogy ez mit jelent, egy afrikai példával szeretném elmondani. Egyszer Rómába látogatott hozzám egy afrikai misszionárius, aki mesélt arról, hogy egyszer egy faluba ment Afrikába, valahol a vadonban, és meghallotta, hogy egy embert a falu kirekesztett, egy kunyhóba bezártak egy tuskóhoz láncolva, és hónapokon keresztül nem jöhetett ki abból a kunyhóból. Egy-egy tál ételt, vizet mindig vittek be neki. A misszionáriusnak sok energiájába telt, hogy meggyőzze a törzsfőnököt, a falu vezérét, hogy ennek az embernek is joga van a szabadságra. És a videófelvételt megmutatta nekünk, amikor bement ez az illetőhöz, eloldotta a láncait, és kikísérte ezt a szerencsétlen embert, aki hónapokon keresztül egy sötét afrikai viskóban volt. Döbbenetes látvány, óriási nagy szakállal, nagy bozontos hajjal, körülbelül 40-50 cm-es körmökkel jött ki ez a férfi, aki megtapasztalta, mit jelent az, hogy szabaddá lenni. Jézus mielőtt azt kéri, hogy látogassuk meg a foglyokat, elmélkedjünk azon, hogy mi is foglyok vagyunk. A bűneink, a szorongásaink, a félelmeink, az önzésünk fogjai, amiből Jézus szabadítani akar, felszabadítani kíván bennünket. Ezt jelenti az üdvözítő, a megváltó Jézus. Börtönben voltam és fölkerestetek. Nagyon friss a tapasztalat. Hittudományi főiskolánk 2 börtönben is tanít. Szegeden a Csillagbörtönben, illetve egy budapesti börtönben is. Ebben az évben néhány alkalommal én is részt vehettem ebben a misszióban Budapesten, ahol 13 rabot taníthattam bibliaismeretre, a Szentírásra. Igen kemény tapasztalat volt, igen megrendítő tapasztalat. A börtönőrök világa, a zárkák világa, a rácsok világa. Amikor bekísértek a börtönbe, egy helyiségbe, ahol a 13 rab egyenruhába, szürke ruhába várt, és megrendítő tapasztalat volt. Az a tisztelet, az a szeretet, amivel fogadtak engemet. Számtalanszor megköszönve, hogy eljöttem hozzájuk. Igen, megrendítő volt, egyikőjük azt mondta, tudja, hogy nekem idős szüleim vannak, alig tudok velük kommunikálni, nem szeretem, hogy telefonálni, mert akkor sírok, miután hallom őket, inkább a levelet szeretem, azt el lehet olvasni. De nem nagyon van papírunk, nincs nagyon tollunk, amire írnánk. Igyekeztem bevinni nekik tollat, papírt, és gyönyörű tapasztalat volt az a néhány alkalom, amikor taníthattam őket Isten szavára, Isten irgalmára. És a végén, utolsó alkalommal egy idős mohácsi, 90 éves néninek ezt elújságoltam, és ő küldött színes ceruzákat a raboknak egy tolltartóba. Oda ajándékoztam nekik, papírral, lapokkal együtt, és az utolsó
utolsó alkalommal néhány rab egy ajándékot adott nekem át, amit az egyikük rajzolt. Egy kereszt van rajta, és ha kinyitom, egy gyönyörűen megrajzolt, fájdalmas Jézus arc. Jézus a töviskoszorúval a fején, és érdekes kék szemeket rajzolt neki ez a rab, de azokban a szemekben, abban a tekintetben a remény, a derű látható. És azt mondtam nekik, ezzel váltunk el, imádkozzunk egymásért, ők ezt megígérték és kérik is, és azt mondtam nekik, Jézus azonosította önmagát önökkel is. Fogoly voltam, és meglátogattatok. És ez nagyon fontos. Nem szabad elítélnünk egyetlen egy embert, sem egy helytelen, meggondolatlan, vagy akár meggondolt helytelen cselekedete miatt sem. A börtönök világa igenis emberek, érző emberek világa, akik valamilyen oknál fogva bűnhődnek. De fontos, hogy a remény ne halljon meg bennünk sem, hogy van esély a megváltozásra, van esély a megtérésre. Én ezt tapasztaltam ott meg abban a budapesti börtönben. Amikor a börtönökről beszélünk tehát, mellőzzük azokat a kijelentéseket, amelyek a gyűlölet, amelyek a harag kijelentései. Imádkozzunk értük. Legyünk olyan emberek, akik szabadulást viszünk oda, ahol a bűn, ahol a fájdalom, a szomorúság, szorongás, végjói láncai vannak. Legyünk szabaddá tevő, másokat fölszabadító emberek. És végül az utolsó, a 7 irgalmasság testi cselekedetei közül a halottakat eltemetni. Mielőtt Jézus ezt kéri tőlünk, önmaga is azonosult, megtapasztalta azt, mit jelent az, hogy haldokolni, mit jelent az, hogy meghalni, mit jelent az, hogy eltemetettnek lenni. Jézus ezt is megtapasztalta. Sőt, önmaga is találkozott elhunytakkal, volt, akiket föltámasztott, volt, akiknek azt a reményt mondta, aki eszi az én testemet és issza az én véremet, az nem hal meg örökre, annak örök élete van. Eltemetni a halottakat, ezt kéri tőlünk Jézus. Ez is egy közeli tapasztalat lehet. Imádkozunk-e az elhunytakért? A búcsút az elhunyt lelkekért föl szabad ajánlani. A tisztító tűzben szenvedő katolikus lelkekért búcsút nyerhetünk el. Ha Szent Jónást végzünk, szent áldozáshoz járunk, a pápa szándékára egy mi atyánkot, üdvözlégyet, hiszek egy imádságot és dicsőséget elimádkozunk. Azzal a vággyal, hogy a bűntől el akarunk szakadni, és akár az irgalmasság évében a Szent Kapun, akár Mária gyűdön átmegyünk, vagy szentségimádáson részt veszünk, vagy Szentírást olvassuk, teljes búcsút nyerhetünk, másokért felajánlva, a tisztító tűzből a mennyországba segíthetjük őket, vagy akár önmagunkat is. A halottakat eltemetni imádságot jelent a holtakért is, de ugyanakkor azt is, hogy méltósággal eltemetjük őket. Testvérek, sok-sok furcsaságot lehet hallani, különböző hóbortokat, különböző szokásokat a temetéssel kapcsolatban is. Legyünk józanok, adjuk meg becsületesen és szépen a halott embernek a végtisztességet. Édesapámmal sokszor szoktunk együtt temetni, hívom, ő kántorizál, és ő szokta mindig mondani, a halott embernek a végtisztességet meg kell adni. Igaza van. Amikor tudjuk, amikor lehetőségünk van, meg kell adni a végtisztességet az elhunytaknak, hogy tisztességesen, templomi, egyházi temetésben részesítjük őket. A testnek megjár ez a tisztelet. De ezt azért tesszük, mert hisszük, hogy van föltámadás, van örök élet. Jézus föltámasztja a meghalt testünket is. Halottakat eltemetni az irgalmasság testi cselekedeteinek utolsó, 7. mozzanata. Az irgalmas Jézus ma este erre hív bennünket. Jézus szívének ünnepén erre bátorít bennünket. Legyünk irgalmasok. És sose felejtsük el, az irgalmas Jézus az ítélőszéken ezt fogja tőlünk megkérdezni. Szerettünk-e, irgalmasok voltunk-e? Adtunk-e enni az éhezőnek? Adtunk-e inni a szomjazónak? Akár vízre szomjazott, akár szeretetünkre, akár az időnkre, akár az ölelésünkre, akár a mosolyunkra.
Adtunk-e ruhát a mezítelennek? Hogyan viselkedtünk a migránsokkal, a testvért láttuk-e benne, és lehetőségeink szerint segítettük-e őket? A betegeket, időseket látogattuk-e? A börtönben levőkért imádkoztunk-e? Segítettük-e őket? És eltemettük-e a halottakat? Imádkoztunk-e értük? Ez az, amit Jézus az utolsó nagy vizsgán föl fog tenni nekünk. Vizsgaidőszakban vagyunk. Egyetemisták, középiskolások, de az utolsó évvégi jegyért az általános iskolások is küzdenek a szép jegyekért. Igaz, kérem? Küzdenek érte. És gondoljuk el, hogyha a vizsga kérdéseket előre tudnánk, akkor valószínűleg azt nagyon-nagyon megtanulnánk. És abból nagyon-nagyon fölkészülnénk. Életünk nagy-nagy utolsó nagy vizsgájára az Úr Jézus előre megmondta a vizsgakérdést. Szerettél-e? Készüljünk erre a nagy-nagy találkozásra az Úrral, reménnyel, örömmel, legyünk irgalmasok egymáshoz, gyakoroljuk az irgalmasság cselekedeteit, és közelebb kerülünk Jézushoz, az evangélium szívéhez, igazabb, becsületesebb, egyszerűbb és nagyszerűbb keresztények leszünk így. Ezt kéri tőlünk Ferenc pápa az Irgalmasság arca dokumentumában. Minden nap, minden este kérdezzük meg magunktól, irgalmasok voltunk-e? Ez alapján szabad a lelkünket megvizsgálni, ez alapján szabad a szentgyónásunkat elvégezni. De sose felejtsük, mielőtt Jézus ezt kéri tőlünk, önmaga az, aki táplál, aki inni ad nekünk, aki felruház bennünket, aki meglátogat bennünket, aki felszabadít bennünket, aki befogad bennünket, aki örök életet jelent, és örök életet ad nekünk. Ezt az örömöt jöttem megosztani önökkel, ezen dolgozzunk, legyen ez a közös célunk. Ha erre törekszünk, ha ezt a gondolatot hazavisszük, ennek a búcsúnak csodálatos jelentése marad számunkra, és azok a virágszirmok, amik gyönyörűen tündökölnek kint a templomajtó előtt, ezek a virágszirmok, ami lelkünket is jelképezni fogják, mert az irgalom megújít, az irgalom felszabadít. Éljük ezt örömmel, legyünk irgalmas emberek. Köszönöm. Kedves Viktor atya, nagyon szépen köszönjük az előadást, köszönjük a tanítást, és talán úgy gondolom, hogy mindegyikünk nevében mondhatom, szívünkbe zárt.